Először is szeretnék gratulálni a Karancslapújtőnek a bajnoki címéhez. Megérdemelten lettek elsők. A mai mérkőzésen mi mindent megpróbáltunk, szerettük volna megnyerni a mérkőzést, és a 6 pontos hátrányunkat 3-ra csökkenteni, hogy az utolsó fordulónak is legyen még tétje. Az első fél időben nagyon jól kezdtünk, sebességbe és középpályás labdabirtoklás minőségébe is az ellenfél felé nőttünk. Rengeteg helyzetet alakítottunk ki, most így hirtelen még nem ugye friss az élmény, de majd visszanézem a mérkőzést, legalább 3 vagy 4 100%-os gólhelyzetünk volt, amiket sajnos nem tudtunk kihasználni. És ilyenkor a futball az megbüntet, mai napon is ez történt, hiszen a Karancslapújtő gárdája kapott egy büntetőt, illetve a második fél időben szintén egy rögzített játékhelyzetből a győztes gólt is megszerezte. Nem igazán tudtunk, a második játék részben már nem igazán tudtunk föléjük nőni, mezőnyjáték folyt, megtettünk mindent, próbáltam cserékkel frissíteni, próbáltam mögéjük kerülni, de nagyon zártan védekeztek, nyilván ölték is az időt, de hát ilyenkor egy előnyben lévő csapatnak a bajnoki címért ez a feladata. Nem volt már meg bennünk az átütő erő, nem éreztem azt, hogy meg tudnánk fordítani a mérkőzést. Talán az X az reálisabb lett volna, de a labdarúgásban nincsen talán, nincsen ha. Így megnyerték a mérkőzést és a bajnoki címet is elhódították, amihez még egyszer szeretnék gratulálni nekik. Nehéz ilyenkor mit mondani. Nagyon jó, az egész mérkőzés egy rettentő jó iramú volt, én azt gondolom. Mind a két csapat próbált futbolozni, nyílt játékot játszottunk mi is. Megbeszéltük, hogy nem állunk, kit érdekel azt, hogy most milyen tétje van a mérkőzésnek. Megyünk oda, csináljuk, fölmegyünk, letámadunk, ne legyenek labdabirtok, mert tudják játékot felépíteni. Én azt gondolom, ez működött is. Azt, amit kaptunk gólt, azt most, az sajnos hát az ilyen, a futball ez benne van. De a csapat erejét mindenképpen tükrözi, hogy idegenbe egy ilyen jó passzoló, jó állapotban lévő, és azt mondom, jó formában lévő csapattól el tudtuk hozni 3 pontot, ami nekünk ez iszonyatosan nagyon fontos volt. Mert hát itt most beszéltjük jobbról, balról, hát bajnokok vagyunk, hát most onnantól a többi már, ez már csak történelem. Nagyon szépen köszönöm a játékosoknak, a klubnak, igazából a támogatóknak, a családjainknak, akik ennyi mindent lenyelnek azért, hogy ott tudunk lenni mindig, és tudjuk csinálni a dolgokat. Sokat nem vagyunk otthon, rengeteg a munka. Hát azt gondolom, ami ebbe bele van téve ebbe a szezonba, az valami ember feletti. Úgyhogy iszonyatosan nagy öröm. Egyelőre nem is tudom, hát a játékosokon is látom, hogy fantasztikus. Hát ezért csináltuk ezt az egészet, és ez most megvan. Megvan, úgyhogy a jövő hét az már azt mondom csak a Fiesta. Nagyon nagy bull lesz ott Lapújtőn tényleg. Hát ez iszonyatosan jó érzés. Úgyhogy én nagyon gratulálok egyébként a Bánknak, mert rettentő jó csapat, nagyon jó futballoznak. Látszik rajtuk egyébként, hogy ott is a munka, az kőkeményen bele van téve, úgyhogy én további sok sikert kívánok nekik, nekünk meg ez egy fantasztikusan nagy nap, úgyhogy a jó Istennek is köszönöm.